kék pille. Van a méhesemben egy szalmadívány. Mikor a napóra igen fekete vonással mutatja a délutáni időt, oda szoktam leheverni és olvasgatni vagy szenderegni. Mert olvasni is jó, meg aludni is jó. Mikor olvasok, úgy érzem, mintha egy másik embernek a lelke volna bennem, és ez gyönyörűség. Mikor pedig alszom, úgy érzem, mintha az én lelkem volna egy másik emberben, és ez is gyönyörűség. Most a néhai jó Szalárdi János síralmas magyar krónikája van a kezemben. De se nem olvasom, se nem alhatnám. Csak üldögélek a szalmadívány sarkán, s a fejemet a kezemre támasztva, elmélázva nézem az ajtó felé ereszkedő diófa lombjain át a kertemet. Micsoda sokadalma ez itt az életnek! Nincs a földön egy tenyérnyi térség, amelyen valami növény megnevetette volna a lábát. Ezernyi ezer rejtelmes élet emeri itt az ég felé a leveleit meg a virágait. Táplálkoznak a földből, isszák a harmatot, várják a napot reggel, az éjjeli árnyékot este. Az ágak meg a levelek érintik, takarják, nézik egymást. A virágok ide-oda fordítják a fejüket, hajladoznak, mint a susogó leányok. Egy lila színű bájos mákvirág, mintha valamit keresne a földön. Egy lilió, mintha a szilvafára nézne. És a borsóvirágok erre-arra hunyorgató, mosolygó szemek. Mindezek között pedig ezernyi más élet rejtőzik. Csigabigák, akik fölfölágaskodnak egy-egy levélre. Végig sétálnak a cukorborsó karóján, s jobbra-balra gukkerozzák a kert világát. A rózsabokrokon gyönge kis aranyszemű levelészek halványzöld tülruhákban. A ribizli bokrokon gömbölyük is katicabokarak. Szanaszét meg ide-oda vitorlázó pillangók, akik életének úri mi volta, abból is kitetszik, hogy soha egyenes irányban nem szállnak, hanem csak ötlet szerint ki meg be, egyik virágcsárdából a másikba, s minden nap lerészegednek. Mennyi élet! És mindnek van gondolata, vágya, akarata, vidámsága vagy szomorúsága. Mind családos életet él, haragoskodik, dolgozik, alszik, épp úgy, mint az ember. A méhes deszkáján egy kis ne felejts szín kék pillangó jelent meg. Ismerem ezt a pillangófélét, a Lycaneák bájos családjából való. Mikor a nap már lehajlóban van, ott rajzanak az erdőtisztásai meg a kaszátlan réteken, a láncvirág fehér pehely golyói fölött. Néha egy-egy csoport összegomolyodik a virágok fölött, és valami kék labda forog föl s alászálva a levegőben. Mi ezeknek az életük? Csupa gondtalanság, játék és vidámság. A kis pillangóról Bozóki Ilonka jutott az eszembe, az én kis kék szemű, kék ruhájú tanítványom. Ilonka is a mezőn él, a pitypangok, temondát füvek, harangvirágok és kikericsek között, mert liba pásztor. Kedves kis fehér arcú gyermek. Napestig dalol meg röpköd a mezőn. A minap, hogy a kőhídon megállottam, ott láttam őt a fű között. A fűzbokor árnyékában ült, és egy bodzafa darabra öltögetett rongyokat. A fadarabból baba lesz, a rongyokból sejem viganó. Aztán a fadarabot odaszorítja ahhoz az egy gyükis szívéhez. Szereti. Mert a szívnek szeretni kell, ha rongy, ha fadarab. Csöndesen álltam ott, mégis megérzett. Az ember megérzi hátulról is, ha nézik. Fölugrott és hozzám futott. Átölelte a két lábamat, én pedig megsimogattam. Tudok még mindent, szólt a kezemet megfogva, kérdezzen. Hát mondd meg, hogy miért teremtett téged a jóisten? És a kislány az iskolai éneklő hangon felelte. Azért, hogy őt megismerjem, szeressem, neki szolgáljak és üdvözüljek.
A szeme szinte könnybe lábadt a boldogságtól, hogy nekem felelni tudott. Aztán megmutatta a babáját. A babához adtam egy piros selyem pántlikát, ami a könyvemben hevert. Megkifaragtam a baba fejét. Mondom, így eszembe jutott a kis bozók Ilonka, mikor a kék pillangó felém lebegett, és leszállott egy részszögre éppen a macskám feje elé. A macskám ott aludt a napod, szinte szétfolyva feküdt ott fél oldalt, elnyújtva mind a négy lábát. Most azonban, hogy a pillangó oda röppent, megmozdult, és az egyik lábával rákapott. Azután lomha mozdulattal visszavonta a lábát, a szemeivel hunyorgott, megszagolta, és tovább aludt. A pillangó pedig ott maradt szétesett szárnyakkal, mint a két kék virágszirom. Soha többé nem látja ez a virágok országát, nem kereng a napon az ő kis testvéreivel. Volt, nincs. Mi célja lehetett vele a teremtésnek, hogy életet adott neki, átdajkálta éveken keresztül a hernyó meg báb alakon, aztán pompás kék bársony szárnyakkal csinosította föl, és a virágok illatos világába tette lakónak. S végül egy nagyobb állat egyetlen vad mozdulatának engedte áltozatul. Arra gondoltam, hogy megütöm a macskát, de minek? A természet gyilkossá nevelte, s csupán bennem kiáltott fel az igazság hangja megtorlásért. Szerencséje volt mégis a macskának, hogy a kertajtó megzördülése elfordította tőle a figyelmemet. Ki jön? Egy ünnepi ruhába öltözött sovány kis parasztasszony. Egyenesen a méhes felé tart, félrehárítja az útba hajló almaágakat. Most megismerem. Bozókiné, az Ilonka anyja. Sír. Temetést jelent. Ki halt meg lelkem? A kislányom. Ilonka. Az. Mi baja volt? Miért te? Torokgyík. Leült a deszkára, s nagy fehér zsebkendőjébe takarta az arcát. A mocskám már eltűnt onnan. Nekem mégis úgy rémlett, mintha a fák árnyékában egy másik hunyorgó szemű óriási fekete szellem macska lebegne el, ahogy a ragadozók szoktak, lomhán és nesztelenül.